Szeretkezni voltam, majd ott adom videón, holnap fogják adni egy német adón. Nem tudtuk előre se a nőm se én, hogy kamerák figyelnek mindent a serény. Éjjel hívta a számot, mikor a monitoron mozgást látok, de akkor már régen nem is történt semmi, se vaszás, se ölés, ami érdemes fölvenni. És most meg szeretkezni voltam, majd ott adom